Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ez itt a GastroPepecs második kiadása. Most egy mascarpone és szendvicskrémet fogunk készíteni, amelyet nem azért mutatok meg nektek, mert rendkívül könnyű az elkészítése, hanem azért, mert mindenki csak szuperlatívuszokba beszélt be róla, annyira finom. Kicsit drága, kell hozzá 250 g mascarpone krém, amelyet mindjárt mutatok is. Ez lenne az, ez 650 forint sajnos. Kell hozzá szárított paradicsom, egy ilyen kis üvegnek az 1/3 elég hozzá. Ez néha akcióban 400 forintért is lehet venni, de amúgy 1000 forint körül van. Aztán kell hozzá rozmaring, só, bors, fokhagyma. Végül is ennyi. Az elkészítésénél kb. Egy ekkora rozmaringágra lesz szükségünk. Ilyenkor, hogyha olyan rozmaring ágat választatok, amely kint van, akkor figyeljetek arra, hogy a hideg miatt el van nagyon száradva, és ezért úgy vágjátok szét a leveleket, hogy egyetlen levél se legyen egybe másik levéllel, mert az a kis tönk, ami összefogja, már attól nagyon fás, darabos lesz, és az nem finoman esszük. Tehát csak a levelek kellenek, inkább pazarjatok egy kicsikét, de tényleg csak az önálló független levelek. Ezeket beletesszük egy kis tálba, hopp, itt van egy kakuktojás. És felaprítjuk majd. Tehát ez volt az egyik összetevőnk, egy gereszt fokhagyma, aztán kell majd nekünk a szárított paradicsom. Ennek kb. Mint mondtam, az 1/3. És nyugodtan be lehet önteni az olajnak is az 1/3, de arra figyeljetek, hogy az üvegbe maradjon annyi olaj, amely a bent maradt paradicsomot azért ellepi. Így ennyi elég is lesz. Mehet az olaj. Hogy van? És akkor elvileg már csak a krém van vissza. Azt is belegyilkoljuk. Ezt pirított tosztkenyérrel fogyasszátok, úgy isteni, vagy hát sima kenyérsütőbe megsütött pirított kenyér is jó hozzá. Tehát az összetevők: rozmaring, ezt felaprítjuk jó apróra, simán beleszórjuk, meg is volt, jöhet a szárított paradicsom, ezt is ezzel a csodagéppel felaprítjuk. Hogy van? Még a fokhagymát is. De ügyes kis gép ez. És ezzel el is készültünk. Összekeverjük, ízesítjük. És nagyszerű csemege. Sütőbe sokáig eláll, és ha jön a vendég, biztos, hogy nem tud meglepni bennünket, még az sem, hogyha akár nagyobb csapattal érkeznek. Ennyi. Miután összekevertük, ez egy nap alatt jól összeérik, de azért majd még a só és a bors miatt kóstoljuk meg, és ha kell, akkor ízesítsük utána. Hát ennyi volt. Hihetetlen finom.